Az élesztős, avagy a kelt tészták a legrégebben készített tésztafajták egyike. Sok fajtáját ismerjük, nagyon sokféle süteményhez, péksütihez, desszerthez használhatjuk őket, de alapvetően mindegyik ugyanabból a néhány összetevőből áll. Nincs másra szükségünk, mint lisztre, valamilyen folyadékra, ami lehet tej vagy néhány esetben víz, valamilyen zsiradékra, legjobb talán a vaj, egy kis cukorra, sóra és persze élesztőre. A 4 fő fajta, amit élesztős tésztákból ismerünk, a hajtogatott élesztős, ami az unalomig imádott croissantnak az alapja, a kevert élesztős, amiből a kuglóf készül, az omlós élesztős, amit legtöbben a beigliből, flódniból ismerhetünk, és a mai videónk fő témája a briós és a kalács alapanyaga, a gyúrt élesztős tészta. Hogy mire kell figyelni, amikor élesztővel dolgozunk, továbbá, hogy milyen hibák fordulhatnak elő a tészta készítése során, azt majd később elmondom. De most előbb térjünk rá arra, hogy hogyan kell brióst és kalácsot készíteni. Azt sokan tudják, hogy egy ilyen tészta készítésekor az első lépés, hogy az élesztőt fel kell futtatnunk. De mit is jelent ez pontosan? Igazából csak arról van szó, hogy a tejet meg kell egy picit melegíteni, belemorzsoljuk az élesztőt, lefedjük, várunk egy kicsit, és már készen is van. Viszont néhány apró lépést kihagytam a történetből. A tej melegítésénél arra kell vigyázni, hogy ha túl melegítjük, akkor meg fogja ölni az élesztőgombákat, ezért úgy kell eljárnunk, hogy csak kicsit langyos legyen a tej. Ezen kívül az élesztőnek szüksége van valami kajára, hogy meg tudjon nőni, ezért egy kevés cukrot és egy kevés lisztet szórunk bele a tejbe az élesztő mellé. Ezt lefedjük, és nagyjából 10 percig, vagy amíg látjuk, hogy fel nem futott, addig félretesszük. Ez alatt minden egyéb hozzávalót kimérünk egy tálba, majd amikor szépen felfutott az élesztő, akkor csak ráöntjük és jól összegyúrjuk. Nem szabad túl durván gyúrni, mert akkor nem lesz kellően laza a tésztánk, de túl sokáig sem szabad, mert akkor ragacsos lesz. Amikor már kezd elválni az edény falától, szép sima a felülete, nem pedig csomós, akkor egy nagy gombócot formálunk belőle, visszatesszük a tálba, és a 35-40 fokra előmelegített sütőbe betesszük. A sütő ajtaját célszerű például egy fakanállal kitámasztani, hogy kapjon levegőt a tészta. A meleg és az élesztő hatására szén-dioxid gáz fog felszabadulni a tésztában, ami megemeli azt. Ezt nevezzük úgy, hogy megkelt a tészta. Ez a váz, ami ilyenkor képződik, a sikérváz. Ennek az a feladata, hogy a szén-dioxidot a sütésig bent tartsa, majd pedig a sütés után emiatt marad olyan szép, nagy a kelt tésztánk. Ezt most nagyjából fél órára pihenni hagyjuk, addig elmondom, milyen hibák fordulhatnak elő a készítés során. Az egyik legáltalánosabb probléma, hogy nagyon lassan kel meg a tészta. Ennek az lehet a legfőbb oka, hogy a tejet nem melegítettük fel eléggé, és ezért az élesztő nem tudott úgy beindulni. A másik probléma, hogy egyáltalán nem kell meg a tészta, ennek több oka is lehet, például az élesztő sóval érintkezett és rögtön meghalt, vagy pedig a tejet túl melegítettük, kvázi leforráztuk szegény élesztőgombáinkat. Még egy probléma előfordulhat, bár ez inkább esztétikai jellegű, ha nem volt elég cukor a tésztában, akkor nem lesz olyan szép fényes a külseje, vagy pedig nem kentük le tojással, ez is ugyanezt okozhatja. Szóval, ha minden klappol, akkor neki kezdhetünk a fonásnak. A kalács fonását inkább nem magyaráznám, az iskolában is szörnyű volt, megmutatjuk nektek lassítva. A briós esete ennél sokkal egyszerűbb. Fonhatjuk ezt is, vagy pedig egész egyszerűen kisodorjuk a briósnak szánt tésztát, összecsippentjük 3 ujjunkkal, és csigaszerűen körbe tekerjük a briós tésztát. A végét bedugjuk alá, hogy sütés közben ne jöjjön majd ki, és már készen is vagyunk.
amikor mindent összefontunk, és sütőpapírral bélelt tepsire tettük őket, akkor egész tojással megkenjük a briósok felületét, majd pedig félretesszük, hogy még egy kicsit tudjanak kelni. Nagyjából annyi ideig, amíg megszárad rajtuk a tojás, és amíg megkenjük a kalácsokat is. Mind a két terméknél arra célszerű vigyázni, hogy a kis apró résekbe és hajtásokba és fonásokba is kerüljön tojás, mert csak ott lesz szép fényes a tészta. Amikor a briós külseje megszáradt, akkor gyorsan újra lekenjük, majd 210 fokon 10-15 percig sütjük. Ez alatt az idő alatt megkel a kalács, és megszárad rajta a tojás is. Mielőtt kivennénk a briósokat, a kalácsot még egyszer átkenjük, majd pedig mehet a sütőbe a briós helyére. A kalácsnak elég olyan 190-200 fokon 10-15 perc sütés. A kalácsokat és a briósokat tehát nem szabad egy tepsin sütni, mert ugye más a méretük és másfajta hőmérsékletre is van szükségük. Sütés közben még nagyobbra fognak nőni, és a már korábban említett sikérváz is meg fog szilárdulni, így lesz kívül finom ropogó, belül pedig lágya tészta. A gyúrtélesztős tészta szerintem megunhatatlan. Soha nem fog kihalni sem a cukrász, sem a pék szakmából, és hiába csak egy egyszerű tészta, sokszor jobban esik, mint a túlcifrázott sütikék. Hideg tejjel, reggelire mind a kalács, mind a briós tökéletes. Mindkettőhöz egy kis vajat vagy esetleg lekvárt tudok javasolni. Ha kedvet kaptatok magatoknak elkészíteni, akkor a videó alatti leírásban megtaláljátok a receptet, mind a brióshoz, mind a kalácshoz. Jövő héten érkezünk a kevert élesztős tésztával, de hogy mit készítünk belőle, az még maradjon meglepetés. Ha tetszett ez a videó, mindenképpen nyomjatok egy lájkot. Ha szeretnétek látni mindent, ami süti, akkor iratkozzatok fel a csatornánkra, és jövő héten találkozunk. Sziasztok!